A városi megemlékezés immár hagyományosan a Deák téren vette kezdetét, ahol a nagykanizsai fúvós zenekar térzenével invitálta ünneplésre a lakosságot. Az enyhe időjárásnak köszönhetően több százan, kisgyermekes családok is úgy döntöttek, a városi rendezvényhez csatlakozva együtt ünneplik március 15-ét. A magyar lobogó felvonása a Kanizsa Lovas Klub hagyományőrző huszáriai. A történelmi vitézi rend nagykanizsai hadnagysága és a Túri Baranta közösség közreműködésével zajlott. Dobri Lajos huszárőrnek kérek engedélyt az ünnepélyes zászló felvonásra. Az engedélyt megadom. Értettem! Minden egységnek, zászlónak, himnusznak, tiszteleg! Az ünneplők ezt követően a 48-as gyalogezred emlékművéhez vonultak, ahol a hagyományokhoz híven a város vezetése, politikai pártok, kisebbségi önkormányzatok, civil szervezetek, oktatási és nevelési intézmények, a rendvédelmi szervek képviselői rótták le tiszteletüket, s helyezték el koszorúikat. A megemlékezés a Hevesi Sándor Művelődési Központban folytatódott, ahol a megjelenteknek Dénes Sándor polgármester mondta el ünnepi köszöntőjét. Tisztelt ünneplő polgárok! 1848. március 15-én a magyar nemzet felnőtté vált, mert voltak olyan fiai, akik fiatalságuk ellenére felnőtt módon kívántak elszakadni a némaság és a biztonság börtönéből, akik talpon kívántak a szuverén emberi értékek mentén magyar közösségben élni, vagy azért az életüket adni. Túlnőttek önmagukon,
hogy megteremtsék az emlékezés lehetőségét, hogy alapot adjanak a becsület és a tisztesség, a bátorság és a szabadság kultúrájára. Kiléptek a fénybe, hogy létrehozzák szabad országunkat, szabad városunkat, miközben félelmeikkel küzdöttek, hiszen velük szemben ott állt az uralkodó hatalom, az erő vezéteményesség. De tudták és érezték, hogy a legerőteljesebb fegyvere földön az emberi lélek tüze. Így egyedül vállalták a küzdelmet, egyedül döntöttek a sorsukról, mégis egybefonódtak egy szabad közösségben, Magyarországban. Ez a mi magyar, ez a mi nagy kanizsai örökségünk. Az ünnepi emlékműsort az idei évben az Zrínyi Miklós Bólyai János Általános Iskola Bólyai János tagintézményének diákjai adták. Tűzmadár címet viselő összeállításukat dr. Kuponé Gasztonyi Edit rendezte. Hol a teste? Nincsen. Hol a lelke? Itt van. Itt van, ó magyar nép legszebb dalaidban. Hol a sírja? Sehol. Hol a dicsősége? Az egész világ, s nem lesz soha vége. 1849 járvégi napjaink a magyar nép történelmének talán legszomorúbb napjaink. A szabadság, amiről Európa közepén egy költő ősvel egy nép álmodott, a szabadságig elbukott. Nem azért történt, mert gyenge volt a nemzet, nem azért, mert kevés volt a lelkesedés. Mindenki egyet. A költő, aki talpra szólította a magyart, a március ifjak és a honvédek, akiknek életüknél fontosabb volt az a szabadsága. Hiszen mindegyet akartak. Legyen Magyarországon béke, szabadság és egyenlőség. Szabaduljunk fel az osztrák elnyomás alól. Váljon valóra a független, szabad Magyarország. A városi megemlékezés délután a Kossuth téren folytatódott. Nagy Kanizsa is csatlakozott az élő lánchoz. A Honvédelmi Minisztérium Nemzeti Rendezvényszervező Hivatala azon felhívásához, hogy az 1848. március 15-i események és a 48-as hősök tiszteletére minél több településen egyszerre hangozzon el a forradalom himnusza, Petőfi Sándor Nemzeti Dal című költeménye. Ki a haza, itt az idő, most vagy soha, rabok legyünk, vagy szabadon. Ez a kérdés, a magyar istenére esküszünk, rabok tovább. A résztvevők emellett fejet hajtottak Kossuth Lajos mellszobra előtt, valamint a Rozgonyi úti általános iskola verses, zenés emlékező műsorát hallgathatták meg. Szvastics Károly, Nemes Bartos János, Belus József, Bartos József, Darás Zsigmond, Szekeres József, Eperjesi Sándor, Weber Antal, Páros Endre. A megemlékezés során a városi köztemetőben az 1848-49-es forradalom és szabadságharc nagykanizsai hőseinek sírját is felkeresték az ünneplők.
ahol egy szál virággal és a nemzeti színű lobogó elhelyezésével adtak tiszteletet és mondtak köszönetet. A 167. évfordulóra szervezett ünnepi rendezvénysorozat vasárnap este a fáklyás emlékező sétával ért véget. Öföld ítézek a csatára, a szent szabadság oltalmára, édes hazánkért hősi vérünk, bontjuk, hullajtjuk, nagy bátran míg élünk. A menet a Sugár úton található Deák Ferenc emléktáblától indult, majd többek között az Aradi udvart érintve a Deák téren ért véget. A nagykanizsai fúvós zenekar zenéje hívta a Deák térre a kanizsai polgárokat ünnepelni és emlékezni 1848 sorsfordító tavaszára, annak történelmi, nemzeti identitásunkat alapjaiban meghatározó eseményeire. Március 15-e attól az évtől egybefonódott Petőfi és a Máciusi ifjak nevével, a nemzeti dallal, a 12 ponttal, a szabad sajtó első termékeivel. Az 1848-as, 49-es forradalom és szabadságharc 168. évfordulójára emlékező ünnepi programokra idén is sokan voltak kíváncsiak. Figyelem! A zászló felvonást ezúttal is látványos menet előzte meg, a Túri Baranta közösség hagyományőrzői, a történelmi vitézi rend nagykanizsai hadnagysága vitézei és a Kanizsa Lovas Klub császárhuszárjainak közreműködésével. Polgármester úr, Dobri Lajos, huszár őrnagy, kérek engedélyt az 1848-as szabadsághoz tiszteletére, az ünnepélye zászlófelvonásra. Az engedélyt megadom. A romantika korabeli értelmezés szerint az erőt, a hűséget és a reményt szimbolizálja a piros-fehér-zöld színű lobogó, amely 1848 óta Magyarország egyik nemzeti jelképe. A zászlót a császárhuszárok tűzték és vonták fel. Zászlónak! Himnusznak! Tiszteleg! A Deák téri események a zászló felvonással nem értek véget. Az ünneplők a 48. gyalogezred emlékművéhez vonultak át. Az emlékműnél az utókor háláját fejezte ki és tisztelgett a forradalom és szabadságharc hősei előtt.
koszorút helyezett el a szobor lábánál a városvezetés, politikai pártok, szervezetek, iskolák képviselői. Az emlékműnél az ünnepség napján még láthatók voltak a nagykanizsai és környéki óvodások által pénteken kihelyezett papírzászlók. A délelőtti ünnepség sorozat a Hevesi Sándor Művelődési Központban folytatódott, ahol Dénes Sándor polgármester osztotta meg ünnepi gondolatait a nagykanizsaiakkal. Márai Sándort idézve emlékeztetett rá, nincs hatalmasabb erő, mint az ember szabadság iránti vágya. 168 esztendeje, 1848, egy esős márciusi napján ez a vágy lobbant fel, és vált valósággá, mert megszületett a magyar szabadság, és vele együtt a magyar nemzet. 1848 hősei ki akartak szakadni a némaság és a biztonság börtönéből, fogalmazott a polgármester. Hittek abban, hogy bebábozott lelkükön túl van egy olyan világ, ahol szabad a szólás, szabad az ember és szabad a magyar. Saját félelmeikkel kellett megküzdeniük, de döntöttek sorsukról és a magyarság mellett, hangsúlyozta Dénes Sándor. Ez a szabad közösségbe vetett hit a mi 168 éves magyar, ez a mi 168 éves nagykanizsai örökségünk. Ehhez kell hűnek lennünk. Akkor, amikor döntéseket hozunk az életünkről, a jövőnkről, amikor felelős módon kiállunk közös értékeinkért. Ezért küzdünk ma is, nap mint nap, hogy kibontsuk mérhetetlen világunkban a mi sajátos és csak ránk jellemző lehetőségeinket, hogy megteremtsük az itt élő emberek képességeihez és tehetségéhez méltó körülményeket. Hogy megvédjük határainkat és értékeinket mindazon erőktől, akiknek ősei nem itt küzdöttek a szabadságért, akiknek a talpra magyar nem jelent értéket. A mi feladatunk, hogy bejárjuk azt az utat, melyen a márciusi ifjak elindultak, nem ismerve a lehetetlent és a félelmet. Nagykanizsa polgármesterének beszédét követően a Dr. Mező Ferenc gimnázium 11-esei álltak színpadra, hogy az annak idején a márciusi ifjakat is hevítő eszméket felidézzék. Az előadást Teleki Tünde, a gimnázium tanára állította össze, a műsorban közreműködtek az Rínyi Miklós általános iskola 4-es kisdiákjai. A magyar nemzetnek volt nagy és sok védke. És büntetéseit már átszenvedte ő. De erénye is volt. És jutalmat érte még nem nyert. Jutalma lesz majd a jövő. Élni fogsz hazám, mert élned kell. Dicsőség és boldogság részen a te életed. Véget ér már a hétköznapi vesződtség. Várd örömmel a szép derült ünnepet. Legyünk nagyok, amint illik mi hozzánk, hogy az Isten gyönyörködve nézzen ránk. Felejtsük az ezer éves kínokat, ha az Úr most testvérének befogad. A március 15-i program délután a Kossuth téren folytatódott, ahol Kossuth Lajos szobránál helyezték el a tisztelet koszorúit. Jöhet idő, hogy emlékezni, bátrabb dolog leszünk tervezni. Bátrabb, kunkon, a magyar múlt időben, szintén a jövendőben.
A téren a Rozgonyi úti általános iskola diákjai mutatták be ünnepi műsorukat, majd az emlékezők a városi köztemetőbe mentek, ahol a forradalom és szabadságharc nagykanizsai honvédjeinek, így Darázs Zsigmond, Eperjesi Sándor és Szekeres József sírjánál hajtottak fejet. Darázs Zsigmond sírjánál állunk. Az 56. honvéd zászlóalj hadnagyaként szolgálta a komáromi fegyverletételig. 1861-ben Nagykanizsa városi edzőjévé választották. Hajtsunk fejet emléke előtt. Tatár Csaba vezényletével a Nagykanizsai Fúvós Zenekar ünnepi zenejátéka hívta emlékezni a nagykanizsaiakat a Deák térre. Sokan érezték fontosnak, hogy tisztelegjenek az 1848-49-es forradalom és szabadságharc hősei előtt. Az ünnepségen a zászlófelvonást megelőzően a Túri Vitézlő Oskola hagyományőrzői, a Kanizsai Lovasklub császár huszárjai és a vitézek történelmi rendje Nagykanizsai Hadnagyság vitézei vonultak fel az emlékezők előtt. Irány utána! Lépés! Indulj! Szia Viktor, hagyományőrző, huszár százados, kérek engedélyt az ünnepélyes zászlófelvonáshoz. Az engedélyt megadom. Értettem? Miután engedélyt kaptak a huszárok, nemzeti imádságunk dallamára ünnepélyesen is felhúzták a háromszínű lobogót. Az ünnepélyes zászlófelvonással azonban még nem ért véget a Deák téri megemlékezés. A tömeg ugyanis a 48. gyalogezred emlékművéhez vonult, ahol tisztelegtek a forradalom és szabadságharc hősei előtt. Az emlékműnél politikai pártok, civil szervezetek és egyesületek képviselői helyezték el az emlékezés koszorúit, virágait. Talpra magyar, híja haza! Itt az idő, most vagy soha. 169 évvel ezelőtt ezek a sorok buzdították a magyarokat, és nem csak a magyarokat, hogy a magyar szabadságért harcba induljanak, kezdte ünnepi megemlékezését a Megyasszai házban Cseresnyés Péter államtitkár. Az országgyűlési képviselő folytatva gondolatait elmondta, a forradalom győzött, a szabadságharc pedig előkészítette azt a nagyívű polgári fejlődést, amely két évtized múlva kezdődött, és alapjaiban változtatta meg az országot. Erkölcsi erejét, sikerét, hasznát ma is érezzük, mert 1848 példa. Immár 169 éve példája annak, hogy micsoda ereje van annak, ha sok ember összefog,
összefog egy nemzetért, összefog egy hazáért. És 1848 annak is példája, hogy a magyar szabadság egyben Európa szabadsága is. Ha belegondolunk, ha kellő távlatból tekintünk a történelmünkre, könnyen beláthatjuk, mindig is az volt. És körültekintve a határainknál, vagy éppen Európa nyugati részén zajló események helyszínein, nyugodtan mondhatjuk, az ma is. Az 1848 márciusi események sorsfordítók voltak. Megalakult az első független és felelős magyar kormány. A márciusi ifjak kihirdették a 12 pontot. Békét, szabadságot és egyetértést akartak. Jogokat követeltek, felelős minisztériumot, országgyűlést és törvény előtti egyenlőséget. Folytatta gondolatait Cseresnyés Péter. És bár az első független magyar kormány mindössze fél évig állt országunk élén, nevükre, tetteikre mindig is emlékezni fogunk. Az általuk hozott törvényeket, tevékenységüket nemzetünk sikertörténeként és nemzetté válásunk alapjaiként tartatjuk számon, annak ellenére, hogy végül a magyarság szabadság harcát vérbefojtották. A kivívott szabadságot idegenek verték le, cselszövéssel, megfélemlítéssel, túlerővel. Az 1848-as forradalom azonban nem ért véget. Minden márciusban megszületik a szívünkben, miközben emlékezünk elődeink hőstettére, hogy fegyvert fogtak szabadságukért és a mi szabadságunkért. De fegyvert nem csak a magyarok fogtak. A piros, fehér, zöld lobogó alatt együtt harcolt a magyar szabadságért magyar, német, lengyel és tót, és ki tudja még hány nemzet szabadság szerető polgárai jöttek, mert tudták és érezték, a magyar szabadság ügye európai ügy. Ugye vannak párhuzamok a történelemben, múlt és jelen között, ha ez az ország kivívja a függetlenségét, megmutatja bátorságát, az példa és erő lehet mások számára is. És ebben a tekintetben nincs különbség 1848, 1956, 1989 és 2017 között. És persze régebbre is tekinthetünk, citálhatjuk a sorsfordító évszámokat István megkoronázásától kezdve. Az ünnepi beszéd után a Batthyány gimnázium diákjai emlékeztek meg a 48-as eseményekről. A március 15-i megemlékezés délután a Kossuth téren folytatódott, ahol Kossuth Lajos szobránál helyezték el a tiszteletkoszorúit. A téren a Rozgonyi úti általános iskola diákjai adtak ünnepi műsort. Nem kerestek engemet kötélben, zászló a lábadat, csak tanél fel. Szülő anyám, te szép Magyarország, hogy ne lennék holtig igaz hozzád. Az emlékezők ezután a városi köztemetőbe mentek, ahol fejet hajtottak az 1848-49-es forradalom és szabadságharc nagykanizsai honvédjeinek sírjánál. Sokan érkeztek a Deák térre, itt kezdődött a megemlékezés. Az ünnepélyes zászlófelvonást idén is látványos felvonulás előzte meg, melyben a Túri Baranta közösség hagyományőrzői, a történelmi vitézi rend nagykanizsai hadnagysága vitézei és a Kanizsa Lovasklub császárhuszárja is közreműködtek. Polgármester úr! Domina Barnabás, hagyományőrző! Huszár főhagynagy! 1848-49-es forradalom és szabadságharc, valamint a Magyar Honvédség 170. megalakulásának évfordulójára kérek engedélyt az ünnepélyes zászlófelvonásra. Engedélyt megadom. Értettem! Zászlófigő, tisztesség, vigyázz! Felállítási helyre!
és indulj! A piros-fehér-zöld lobogó felvonása után koszorúzással folytatódott a tiszteletadás. A 48. gyalogezred emlékművénél a város, a pártok, a szervezetek és intézmények képviselői az utókor háláját fejezték ki a 48-as hősöknek, akik egy szent ügyért szembe mertek menni az ellenséggel és a halállal. Üdvözlégy születésed napján, magyar szabadság! Cseresnyés Péter államtitkár, országgyűlési képviselő a Megyasszai házban tartott ünnepi műsor előtt mondta el gondolatait. Köszöntőjében a politikus kiemelte, az 1848-as forradalom az összefogás örök példájaként szolgál, hiszen a magyarok akkor is tudták, hogy sorsfordító időkben nincs helye széthúzásnak. A szabadság ügye ugyanis szent ügy, alku és megalkuvás nélkül. És ha majd válaszolunk a történelem kérdéseire, erre mindenképpen emlékeznünk kell. Csak ez lehet a zsinórmérték. Hőseink és múltunk, gyermekeink és jövőnk miatt pedig csak egy válasz létezik ma is. Igen a szabadságra, igen a biztonságra, és igen a nemzeti érdekekre. A délelőtti ünnepségen a Zsigmond iskola diákjai a Költő visszatér című emlékműsorokat adták elő. A március 15-i megemlékezés délután a Kossuth téren folytatódott, ahol a tér névadójának, a forradalom vezéralakjának, Kossuth Lajosnak a szobrát koszorúzták meg. Itt a Rozgonyi iskola diákjai mutatták be ünnepi műsorukat. Ezt követően az ünneplők a városi köztemetőbe vonultak, ahol a forradalom és szabadságharc nagykanizsai honvédjeinek sírjaira tűzték ki az emlékezés virágait. Kastics Károly honvéd főhagynak sírjánál állunk. Ő a 47. honvéd zászlóhajban, majd az 56. zászlóhajban harcolt a szabadságharc idején. Részt vett az Ácsi, a Gödöllői és a Nagysallói csatában. A szabadságharc után 1878-tól a kanizsai járás főszolgabírója lett. Emlékét megőrizzük. A megemlékezést este fáklyás felvonulás zárta, a sétán Deák Ferenc, Csány László, az aradi vértanúk, a szabadságharc honvédei és a márciusi ifjak hősiessége előtt is fejet hajtottak a résztvevők. Az 1848-49-es forradalom és szabadságharc legfontosabb üzenete ma, hogy nem kötünk kompromisszumot. Ez Dömötör Csaba, a miniszterelnöki kabinetiroda parlamenti államtitkára mondta március 15-én Nagykanizsán. A politikus hozzátette, a 48-as ifjak kiállása arra kötelez, hogy a Magyarországgal kapcsolatos legfontosabb döntéseket továbbra is saját kézben tartsák a magyarok, és ne lépjenek az önfeladás útjára. Sokan ellátogattak péntek reggel a Deák térre, a nemzeti ünnep alkalmából rendezett programsorozat első állomására. A korábbi évekhez hasonlóan a kanizsai fúvósok térzenéjére gyülekeztek az ünneplő kanizsaiak, valamint a városban működő hagyományőrző közösségek. A himnusz dallamára a zászlóvívők felvonták a nemzeti lobogót azok tiszteletére, akik az 1848-as, 49-es forradalom és szabadságharc idején az életüket adták a hazáért, majd az ünneplők megkoszorúzták a 48. gyalogezred emlékművét. Az ünnepség a Megyasszai házban folytatódott, ahol a miniszterelnöki kabinetiroda parlamenti államtitkára mondott beszédet. Ez a nap a magyar hazaszeretet napja. Dömötör Csaba hangsúlyozta, 1848-ban nemzetek születtek, amelyek együttesen tették naggyá Európát. Ezt a nagyságot a jövőben is a nemzeti közösségek tarthatják meg. Mi a nemzetek Európájában hiszünk keresztény gyökerekkel. Tudjuk, hogy ezt sokan nem így gondolják. Nyílt társadalmat hirdetnek annak minden következményével. Eltűnő határokkal, zárójelbe tett keresztény hagyományokkal, multikulturalizmus,
hamis illúziójába. Azt állítják, hogy ez a jövő útja, de valójában ez az önfeladás útja. Mi a világos beszéd hívei vagyunk, ezért mondjuk ki, hogy akik ma a nemzeteket támadják és a nyílt társadalom ideológiáját hirdetik, végeredményben Európát építik. A politikus szavait követően a Dr. Bező Ferenc gimnázium diákjai mutatták be emlékműsorukat. A március 15-i ünnepségek mottója idén egy Kölcseitől származó idézet volt, a haza minden előtt. Most is egy ilyen birodalmi szemlélettel gondolkozik néhány ember, és úgy gondolja, hogy ide jöhet Magyarországra, és kioktathat bennünket arról, hogy nekünk bizonyos esetekben hogy kéne viselkednünk, hogy például a felsőoktatásban mit kellene tennünk, vagy éppen kiket kéne mindenfajta kontroll nélkül befogadnunk. És mi ez ellen fel kell, hogy emeljük a szavunkat, természetesen a demokratikus játékszabályok szerint. Délután a Kossuth téren folytatódott a Nemzeti Ünnep Nagykanizsai rendezvény sorozata, ahol a Rozgonyi Iskola tanulói adták elő irodalmi zenés összeállításukat, valamint megkoszorúzták Kossuth Lajos szobrát. Az emlékezők ezt követően felkeresték a 48-as honvédek sírjait a temetőben. Este fáklyás sétára várták a kanizsaiakat, az első állomás Deák Ferenc sugárúti emléktáblája volt, de a résztvevők felkeresték még Csány László domborművét, az Aradi udvart, valamint a Deák teret is.